Nagy tisztelettel köszöntjük Szlovenszky Lajost, a Magyar Vívószövetség szakmai alelnökét az olimpici versenysorozat 8. évének 3. állomásán Budapesten, a Webuló kupán. Mi a véleménye erről a színvonalasan megrendezett versenyről? Nagyon örülök, hogy a magyar utánpótlás a legfiatalabbak is ilyen körülmények között versenyezhetnek, és ezt kellene minden olimpici versenyen, a többi fegyverrendben is ilyen szintre felfejleszteni az utánpótlást, mert ez a jövő. Hogy látja a fiatalok jövőjét és a magyar vívás jövőjét? Hát a lehetőségek azok adottak, javultak a lehetőségünk a vívósportban, kicsit több pénz áll rendelkezésünkre, és ez mindenféleképpen egy biztosíték arra, hogy megfelelő szakmai mellett a nagy elődöknek az eredményeit megközelítettük. Szeretettel köszöntjük Nagy Tímeát az olimpici Grand Prix 3. állomásán Budapesten. Mi a véleménye erről a színvonalas versenyről? Még nincs sok véleményem, mert hogy most érkeztem, de a verseny végén már valószínűleg több lesz. Ez több dolog fogja befolyásolni. Most itt jelen pillanatban ugye a lányomnak, hogy ő milyen emlékekkel fog innen elmenni, de egyébként, ha csak körbenézzük, hogy ennyi gyereket megmozgatunk így péntek délután, már az is egy csodálatos dolog. Tudjuk, hogy ön is kétszeres olimpiai és hétszeres világbajnok, tehát nagy rutinja van a nemzetközi versenyek terén. Azt, hogy egy vívóból, egy kis vívó palántából elérjen majdan egy olimpiai éremesélyes lehetőséghez, ahhoz az kell, hogy ilyen versenyen nagyon-nagyon sok részvétel, tehát az olimpici az pont azt alapozza meg, mint hogy egy újszülöttnél a járás tanulást, aztán ebből kell majd szépen neki megtanulni a kudarcokat feldolgozni, az örömöt feldolgozni, a különböző akcióknak a begyakorlása, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó helyszín arra, hogy szépen ezek az elültetett kis palánták szép lassan növekedjenek. Az olimpici versenysorozat már 8 éve működik, és a 8 évnek ez a 3. állomása. Mit gondol az elmúlt 8 évről az olimpicire? A legjobb kezdeményezés, azt gondolom, így a Magyar Vívószövetség, meg az egész magyar vívás szempontjából ez az olimpici, de szerintem ezt bárkit, tehát akár a gyerekeket, edzőket, bárkit kérdezünk erre, csak is egyértelműen a pozitívum a válasz. Köszönjük szépen a riportot, és további sok sikert kívánunk a kislányának a versenyt. Szentes Tamás, főpolgármester helyettes a nyitó beszédében elmondta, hogy komoly megtiszteltetésnek érzi mind a maga, mind a főváros nevében, hogy ilyen komoly utánpótlás versenyt rendezhet ismét a főváros. Örömét fejezte ki azzal kapcsolatban, hogy minden eddiginél nagyobb létszámú versenyző indul a megmérettetésen, továbbá kitért arra a tendenciára, hogy az egykor elitsportnak számító vívást egyre szélesebb körökben választják a gyermekek. Ezzel kapcsolatban köszönetét nyilvánította ki a szülőknek, edzőknek, gyerekeknek és Schmidt Pálnak. A kétszeres olimpiai bajnok párbajtőrvívó és egyben volt köztársasági elnök Schmidt Pál hangot adott örömének, amiért ilyen nagy számban vannak jelen a versenyen, nagyon tehetséges, ígéretes gyerekek. Köszönetet mondott a szülőknek, mestereknek, majd Kulcsár Győzőt, a versenybe fektetett munkáját és érdemeit méltatta. Majd megjegyezte, ő nem csak a nemzet sportolója, hanem mindannyiunk nagypapája is. Ezután a következő szavakkal zárta beszédét. Én kívánom mindenkinek, hogy élvezzék azt a gyönyörűséget, amit a vívás ad az embereknek. Az egyik legjobb nevelő sport. A vívás megtanít az ellenfél tiszteletére, a szabályok tiszteletére, a kézfogásra, a becsületes játékra. A vívás nagyon sok mindenre megtanít. Élvezzétek a vívást! A
Budapesten beszélgetünk Kulcsár Győzővel, a nemzet sportolójával, négyszeres olimpiai bajnokunkkal és az olimpici alapító tagjával. Egyre jobban látszik az is, hogy ugye a versenyzők száma is egyre jobban növekszik. Hogy látja ezeknek a kicsiknek a jövőjét, akik most itt vívnak ebbe a versenyt? Ez nagyon egyszerű kérdés, mert elég visszanézni erre az elmúlt 8 évre, hogy a mostani, hát hozzájuk képest nagyobb, de a felnőttekhez képest még mindig gyerek vívók, micsoda nagyszerű eredményeket érnek el a nemzetközi porondon, és a kontinens és a világbajnokságon. Nem tudom felsorolni, annyian vannak, akik ezt a szamár létrát, vagy ezt az iskolát végigjárták. Ugye ez évi legalább 6-7 verseny, 5-6 éven keresztül, amikor korosztályra benne vannak, az 30 versenyt lehet mondani. Meg tudják szerezni azt a versenytapasztalatot, ami aztán a nemzetközi mezőnyben nagyon kell és nagyon fontos. Hát most a Bányai Zsombor, a Berta Dani, a Hamar Balázs, a Bohusék, a Budai Dóri, csak az most hirtelen eszembe jut. Ezek mind végigjárták ezt a húzzadálót, hívjuk, hogy húzzadálót, és oda fognak érni. Ennek az egésznek ez a legfontosabb üzenete és hozadéka minden kisrác számára, és így csinálni, nem baj, ha most kiestél, nem baj, ha megvernek. Mindenki saját sorsának a kovács. Reméljük és köszönjük szépen. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntjük Schmidt Pál urat, olimpiai bajnokunkat, korábbi köztársasági elnök urat és a Nemzetközi Olimpiai Bizottság tagját. Itt az elmúlt 8. évi olimpici Grand Prix 3. állomásán Budapesten. Hogy értékeli az eddigi 8 évet az olimpicivel? Én szerintem egy nagyszerű kezdeményezés. Sok köszönet jár ezért persze Kulcsár Győzőnek, a nemzet sportolójának, mert ő adaptálta ezt az olasz gyakorlatot ide Magyarországra, és a kezdetek akkor nagyon nehezen indultak, de lám kinőtte magát, és több száz versenyző ebben a korosztályban, és akik itt kezdtek 8 évvel ezelőtt, azok már mind valameddig eljutottak. Tehát én szerintem ez egy nagy népszerűsítése a vívásnak, és sajnálom, hogy egyelőre csak párbajtőrbe van, mert jó lenne, hogyha törbe és kartba is lenne ilyen olimpici. Én nagyszerű kezdeményezésnek tartom. Hogy érzi magát itt közöttünk ebbe a szép csarnokba a sok vívó köz? Nagyszerűen. Hát öröm nézni. Csillogó szemű gyerekek, akik itten fiúk, lányok, és nagy küzdelem van, azt látom. Tehát már azért ebben van munka. Aki valaha is vívott, vagy megpróbálta, azt tudja, hogy mennyi lábmunka kell, mennyi gyakorlat kell, aztán asszó gyakorlatok, hogy az ember a páston azért, hogy így mondjam, otthon legyen. Nagyszerű meccseket lehet látni. Köszönjük szépen. Én is köszönöm.
Fiat tegnap nyert a gyermekkor csoportba, ma egyen magasabb szinten próbálja ki magát. Mit vártok a mai naptól? A tegnapi nap után azt gondolom, hogy egy ilyen kellemes levezetést, ugyanis a tegnapi nap egy nagyon küzdelmes, nagyon erős mezőnyben sikerült az aranyérmet megszerezni. Kivívta magát, kevésbé pihente ki, úgyhogy ma tényleg egy ilyen tisztes helytállás, de nem feltétlenül a dobogó legfelsőbb fokára számítunk a mai nap során. Vagy mostantól a bajnok, hogy értékeled a döntőt? Hát nehéz volt, de szerencsére be tudtam szúrni az utolsót. Bízom benne, hogy hátra jó eredményt érek el, de nem nagyon számítottam, hogy megnyerem. Jó van, gratulálok! Itt állok a rendezvény főszponzorával. Miért érezte fontosnak, hogy a fiatal sportolóinkat támogassa? Korábban már láttam őket, és olyan lelkesedést, olyan akarást, küzdeni akarást látok bennük, amit érdemes támogatni, az ő életpályájukat segíteni apróságokkal, hogy a további versenyeken még nagyobb lendülettel tudjanak játszani, és kitartóan edzenek is. Miért éppen a vívást választotta? Úgy látom, hogy ez nagyon jól kezd működni ez a dolog. Ez az olimpici mellé, a webuló nagyon jól illik. Rengeteg fiatalt vonz, neve van már. Szerintem ez a fiatalság példaképként szolgálhat majd azoknak, akik még nem kezdtek el valamilyen módon sportolni. Akkor állíthatjuk, hogy úgy érzi, hogy elérte a célját azzal, amivel belevágott? Még nem értük el a célunkat, de úgy látom, hogy jó irányba mozdítottuk el ezt a dolgot. Tehát itt még nagyon sok tennivaló van, még nagyon sok fiatalt kell becsábítani, de még több fiatalt, akik már itt vannak, arra ösztönözni, hogy nyerjen, még többet sportoljon, és jó példát mutasson. Úgy gondolom, hogy el fogjuk érni a célunkat. Akkor bátran kijelenthetjük, hogy ez egy hosszú távú kapcsolat lesz. Én szeretném, ha ez egy hosszú távú kapcsolat lenne, és szeretném látni ezeket a fiatalokat majd, magasabb dobogókon is, nagyobb eredményekkel is, hogy még több fiatalt vonzanak maguk után. Ez van a célunk. Nagyon szépen köszönjük. Itt állok Kulcsár Krisztiánnal, világbajnok magyar párbajtört vívóval, aki nemrég egy elég komoly nemzetközi pozíciót ért el. Mi ez tulajdonképpen? A Nemzetközi Vívó Szövetség szakmai igazgatójává neveztek ki, illetve ezt a megbízást kaptam a Nemzetközi Szövetség elnökétől. És mi lesz a feladatod pontosan? Tulajdonképpen egy átfogó, a Nemzetközi Szövetség egészét érintő átfogó reform zajlik, aminek a keretében a szakmát és az adminisztrációt teljesen szétválasztják, és a vívósport szakmai vezetése ez alatt a szabályok, a zsűriskedés, a továbbképzés, a versenyekre bonyolítása, tehát minden olyan kérdés, ami nem adminisztratív pénzügyi jellegű kérdés, hanem a magához a sporták szakmai részéhez kapcsolódik, az én felügyeletem alá kerül. Itt van ezen a versenyen most három gyereked is. Mit vársz a hétvégétől? És azt kell, hogy mondjam, hogy nem először vagyok a Vasasnak a rendezésében
az olimpici verseny, ez is fantasztikus a rendezés, hát ezzel kezdeném. Azt várom, hogy általánosságban a verseny olyan színvonalú lesz, legalább, mint amilyen tavaly volt, és az egy nagyon magas színvonal. Rengeteg induló van. Azt várom, hogy jó hangulatban jól menjenek le a versenyek, és a saját gyerekeimtől meg egy tisztességes helytállást várom. Mit gondolsz, ki fog nyerni a lányok közül? Borsodi Emma. Én fogom nyerni. Fogalmam sincs. Reméljük Borsodi Emma. Mihála Leonti. Ki fog nyerni ma? Hát, szeretnék én. Hát, remélem, hogy én. Remélem én. Lehet, hogy te fogsz nyerni? Nem. Ki fog nyerni ma? Nem tudom. Szerintem Barács Zsuzsa. Biztos valamilyen román fogja megnyerni. Tóth Flórába bízok most. Kiknek megy ma nagyon jó? Nekünk. Mit gondolsz, ki fog megnyerni? Hát szerintem vagy Gál Falvi Nóra, vagy Vértesi Lili. Gál Falvi Nóri. Gnám Tamara. Őt tartom legesélyesebbnek. Tartok fontosnak, és mennyire részvevőek ebbe az olimpikonjaink, hogy ti is eljöjjetek az ilyen eseményekre, és ti is motiváljátok a kicsiket. Igazából szerintem nagyon sokan itt vannak, ugye már sokak már edzősködnek is, ugye mint Imre Géza, Kovács Iván is, ugye már itt vannak a pás mögött, és tanítványaik vannak. De nagyon fontos szerintem a gyerekeknek, hogy lássák, hogy az öregek, vagy a példaképek is itt vannak a pás mellett, és nézik őket, hogy hol vannak a kis tehetségek, és mennyire ügyesek a korosztályos versenyeken. Akkor mi a legfontosabb, amit tudnál üzenni, hogy mit tartsanak szem előtt egész életükben? Az, hogy van olyan ez ember, kikap, nem kell sokáig szomorkodni, föl kell állni a padlóról, és előre tovább a cél felé. Nagyon szépen köszönöm az interjút. Öt egyre nyertél, nagyon szép eredmény. Hogy látod, milyenek az esélyeid? Hát most nem a legfényesebbek, tegnap jobbak voltak, de ma is próbálok, amit lehet kihozni belőle. Az egész jó volt, hát erősebbek nyilván, kicsivel türelmesebb lehettem volna. Nagyon szerény vagy ahhoz képest, hogy öt egyre nyertél, nem tűnt olyan nehéznek. Hát, azért ebben az is benne van, hogy nagyon sok edzés van e mögött. Köszönöm szépen, és gratulálok a győzelemre. Sziasztok, bemutatkoztok, Lécia? Angéla. Cseida. Az a kérdésem, hogy tudjátok-e, hogy mi az a dopping? Hát, olyan eredményt, amit csalással érünk el. Hát az egy, úgymond egy gyógyszer, amitől jobban felpöröksz, és jobb eredményt érsz el, de mégis károsítja a szervezeted. És kitől hallottatok először erről a dopingról? Hát először itt. Nektek mi a véleményetek arról, hogyha valaki dopingol, és mondjuk úgy győz le titeket egy versenyen, de ez nem derül ki után? Olyan, mint egy bűncselekmény. Mit csinálnál, ha megtudnád? Hát szólnék a zsűrinek. Fogtok dopingolni valaha is? Nem. Bányai Zsombor vagyok, párbajtőrző, Avasa sportolója, és hát azt hiszem, hogy háromszoros Európa-bajnok. Most találkozol először az antidoping csoporttal?
Nem, volt már két dopingtesztem, egy Jeruzsálemben, egy pedig Budapesten. Mint sportoló, mennyire kellemetlen egy dopingteszt? Hát elsőre elég furcsa volt nekem, de azt lehet mondani, hogy élveztem. De gondolod, hogy valaki attól nem fog dopingolni, hogy most itt fölhívják a figyelmét rá? Igen, azt lehet mondani. Máska Ádám vagyok, és 8-szor nyertem meg az olimpici körversenyeit. Fölényesen nyerted az előző asszódat. Hogy értékeled eddig ezt a napot? Hát elég jól sikerült eddig a napom. Úgy a papírforma szerintem bevált, azt csináltam, amit én akartam. Én irányítottam az asszóimat, úgyhogy elég jól sikerült eddig a nap. És mit vársz a továbbiaktól? Hát a továbbiakban meg szeretném nyerni a versenyt, mivel nagy esélyesként vagyok most itt. Állok Papp Jenő világbajnok vívóval. Mi a véleményed, milyen hatással lesz az utánpótlásunkra egy ilyen rendezvénysorozat? Hát én most vagyok először ilyen rendezvényen, miután a kisfiam is elindult az olimpici osztályban. Hát nagyon tetszik, és nem is gondoltam, hogy ennyi gyerek vív Magyarországon ebben a korosztályban. Össze kéne hasonlítani ezt a tornát egy olyan tornával, amikor még te voltál újonc kategóriában, akkor mit mondanál? Hát azt mondanám, hogy ég és föld. Tehát az a szervezés, ami így van, az a technika, ami van, tehát akár a fémpástok, a kijelzők, a gépek, tehát tényleg ez most már teljesen más, és a versenyrendszer szintén. Tehát az, hogy a gyerekekkel érdemes elutazni Tapolcáról, Debrecenbe vagy Szolnokra, Békés Csabára, Szombathelyre, ide Budapestre, ugye ezek az állomások vannak, hiszen ezekből a gyerekekből kerültek ki most már ebbe az évbe, akár a junior Európa-bajnok férfi párbajtő csapatot is említhetném, vagy a kadett Európa-bajnokságon harmadik helyezett férfi párbajtő csapat is ezekből a gyerekekből kerültek ki. Úgyhogy tényleg azt mondom, hogy nagyon jó, hogy ezt Kulcsár Győző találta ki amúgy, amikor Olaszországból hazajött, ezt a versenyrendszert ő hozta át, úgyhogy örülünk, hogy van. Az eredményhirdetése minden szervező a versenyre megpróbál hívni olimpiai bajnokokat, világbajnokokat, hogy a DK osztáson
érzékeljék, hogy kitől kapják az érmet, és a gyerekeknek ugye ez is nagyon sokat jelent. A gyerekek kesztyűin lehet látni az aláírásokat, hiszen tényleg olimpiai bajnokokkal, világbajnokokkal találkozhatnak. Több gyerektől is hallottam, hogy hát ő a mobiltelefon neki kell, amit meg lehet nyerni. Hát ez pedig a Vasasnak az előnye az, hogy egy ilyen szponzort meg tudott szerezni erre a versenyre. Persze motiválja a gyerekeket, de ugyanúgy örülnek a karkötőnek és a pólónak is, az pedig minden induló kapott. Meg hát természetesen az éremnek, meg ugye az olimpici kuratóriumnak van a külön díjazása is, hogy párbajtőr vagy felszerelés utalványt kap az első és a második, ami azért ugye a szülőket segíti, és ami még nagyon jó itt ebbe az egészben, most ebbe az évben a felnőtt férfi párbajtőr csapat, aki világbajnok lett, részt vett egy vetélkedőn, és az ott megnyert összeget az olimpici kuratórium alapítványnak ajánlotta fel, amiből az alapítvány majd a versenyrendezést, a támogatást a gyerekeknek, szülőknek, a költségeinek az enyhítésére akarja majd fordítani. További sok sikert kívánok edzőként, és köszönöm szépen. Te aktív részese vagy itt a szervezésnek. Miért gondoltad, és miért tartottad ezt fontosnak, hogy kivedd ennyire a részed a dolgokból? Mert azt láttam a mindennapokban, hogy az edzők rengeteg időt, energiát erőn felül beletesznek a gyerekek fejlődésébe, és a szülők is ettől összekovácsolódtak, a gyerekek azok csodálatos közösséget alkotnak, és úgy éreztük, hogy így a szülőként is, amit tudunk, segítjük igazából mindannyiunk munkáját, a gyerekek fejlődését és az edzők munkáját. És azt láttam, hogy a mi segítségünkkel igazából sokkal hatékonyabban tudnak az edzők is a gyerekekkel foglalkozni. Meg példát mutatunk mi is a gyerekeknek. Lehelnek hívnak, Szatmár Németiből vagyunk, Szatmári Sportklubtól vagyunk, évek óta járunk erre az olimpici körversenyekre, többnyire mindegyik körversenyen ott szoktunk lenni. Eleinte lehet azt mondani, hogy Romániából mi voltunk az elsők, akik ezen a versenyen részt vettünk, és effektív mi vittük be a hírt Romániába, hogy igenis itt ez nagyon jó minőség és nagyon színvonalas verseny zajlik, és rajtunk keresztül nagyon sokan jönnek már Romániából is erre a versenyre.
Thank you.